Tehát amit magadnak nem kívánsz, ne tedd meg mással. Ha nem így éli az életét, akkor majd a felelősség később rá fog jönni, hogy eléri. Ezt, ha az emberek megfogadják alapnak, akkor ez a világ meg fog változni. Addig nem, addig a pénz szolgálata az első. Én úgy gondolom, úgy látom. Köszönjük szépen mindenkinek a részvételt, megpróbáljuk. Igen? Nem szeretnék le, hogy Antosan szeretnék adni. Jó, persze, nyugodtan. Teljesen egyébként az angol százszor megítélésében. De van egy alapkérdés, és ezért kénytelenek vagyunk Adam Smithhez fordulni, mert ő dolgozta ki elsőként a közgazdaságban az ideálikus modelljét. És akkor, amikor az ő modelljétől eltérnek, amikor úgynevezett nem tiszta piacot hoznak létre, amikor erőszakot is belevisznek a gazdaságba, akkor jön létre a magángazdaság, és az már angol sajátosság. De mi a közgazdaságot képviseljük, az a véleménye. Tehát egy ilyen ténynek a következménye, hogy egy angol, pontosabban egy skót volt, aki a közösség tudományát megalkotta. Köszönjük szépen, most a zárószavát, és akkor kívánunk egymásnak boldog új évet, karácsony ünnepeket azt megelőzően, és újra találkozunk jövőre. Köszönjük!